Sziasztok lányok és fiúk! Egy kis karácsonyi ajándék bontás lesz ma terítéken. Mégpedig egy karácsonyi kalendáriumot fogunk kibontani. Amint láthatjátok, ez tematikusan Pokémonos kalendárium. Ebben a dobozban megtalálható 8 darab promókártya, 6 booster, 7 darab fanpack, 2 coin és 2 sticker. Tehát igazából ennyi az annyi. Megnézzük, hogy elméletileg innen elég durván kell szegényt kibontani. Meglepő mód. Nem gondolná az ember, hogy ez ennyire durván kell, de reméljük, hogy a belső tartalom nem fog sérülni ezáltal. Igazából nem. Ez csak egy ilyen védődoboz. Hát ő maga a kalendáriumunk. Szép pokémonos képekkel. Ha kinyitjuk, akkor meg magát megkapjuk, ugye. Ezt ide le tudom tenni nektek. Hát elég impozáns a kalendáriumunk. És ebben van benne ugye maga az összes kártyacsomag. Ugye ugyanúgy, mint egy rendes kalendárium, ugyanúgy ezek a napok föl vannak ugye számozva. Az 1-est, hirtelen nem látom, ott az 5-ös, ott az 1-es, tehát innen szépen tudunk menni sorban a dolgokkal. Kinyitjuk az 1-est, kíváncsi vagyok benne, hogy mondjuk az 1-esnél, hogy szépen kibontjuk, akkor ott mit fogunk találni? Ott például egy kártyát fogunk, csak nem az Articuno-t fogjuk megtalálni. Ez egy becsomagolt, hát azt nézem, hogy ugye, mert ő lesz a promókártya az egyik, tehát holó, de ilyen érdekes, tudom, kamerán látszik valamennyire, hogy látjátok, hogy ilyen érdekes csillámos a történet, meg ugye ott van maga a hópehe is. Hát ez egy ilyen Articuno, de szép amúgy a maga módján, meg holó az egész legalább. Jó, akkor nézzük a 2-est. A 2-es az itt van fönt. Hoppá. Ez ilyen elég érdekes, hogy benyomom, aztán nem tudom kiszedni. Majd mindjárt. Egy booster, amit kaptunk. Twilight Masquerade. Hogy kell ejteni? Ez nem tudom mikor ez a csomag, de valószínűleg ugye mivel Scarlet and Violet, ugye ez egy újabb 20-valahányos csomag lehet. Ezt most egyelőre eltesszük oldalra. Most jön. Innen messziről ugye nagyon csillognak a számok, szóval annyira nem lehet látni. Ugye ezért kaptok egy kis fényt, hogy lehessen úgy magát a dobozt is jobban látni. Úgy látom, hogy valószínűleg 2 naponként vannak promókártyák. Hűha. Hát ez nem az én kezemre van kitalálva, olyan böhöm nagy kezem van, hogy én ebből a kis lyukból nem tudom kiszedni a kártyát. Na jó. Nagyon aranyos kis Delibird-öt kaptunk. És szépen csillog-billog. Tök jó. És az összesnél tényleg ezek a csillámos háttérben a hó, ahhoz hasonló kis csillámok vannak. De ez is nagyon aranyos. Nem is tudom, mi van a kezébe. A zsákja lehet? Kis Delibirdnek. Ez is aranyos. 3-as megvolt. Jó, akkor van egy olyan, hogy 4-es, 6-os, 7-es, 8-as, ott is van a 4-es. Meg kell próbálni úgy kinyitni, hogy jó legyen. Tehát, hogyha benyomom, utána tök nehéz kiszedni. A Vanillite is itt néz, hogy jó megszívod vele, komám.
Jó, akkor ismételten kaptunk egy Surging Sparks. Ebben is egész jó kártyák vannak, ha jól emlékszem. Mostában így nézegettem ezeket a boostereket, és van egy-kettő olyan booster pakli, amire azt mondom, hogy jó lenne nyitogatni, mert vannak benne jó dolgok is. Oké, 5-ös. Na, hoppá, és úgy látom, hogy az 5-ös is egy booster lesz, nem pedig egy promo kártya. Azt hittem, hogy úgy csinálják, hogy minden második egy promo lesz. Ez pedig egy Journey Together. Ebbe egy jó pár kártyát mostában nyitogattunk. Videót úgy nem csináltam róla, de nyitogattunk már egy jó pár ilyen Journey Together-ös booster paklit is. 7-es. 7-es, a heti 7-es. Szegény kis fejét letépjük a helyéről. Hello Darkness, my old friend. A kalapácsa ott maradt a helyén legalább. Hoppá, Stellar Crown. Ebben emlékszem, hogy szerintem ő benne volt egy skirtül, ha jól tudom. Tehát ebből lehet skirtült nyitni, ebben vannak kantósok. Ebben a boosterben. Jó, ez melyik volt? 7-es? Akkor... De várjál, mit csinálok? Hogyan? Nyitogattam. Tehát volt egy 7-esünk, kimaradt a 6-osunk? Ja, kimaradt a 6-osunk. Nem. Azért nézem, mondom, hogy a 7-es nyitottam, és itt van fönt egy 6-osunk. De a 6-os az úgy kimaradt. Na mindegy, akkor most... De mi az Isten vagy? Te mi az Isten vagy? Ez valami érdekes, hosszúkás valami. Ő lesz a matrica ívünk. Hát kettőket ugye ismerjük, egy Eevee és egy Pikachu. Őnek is sajnos a nevét nem tudom. Na de megvan a második ív is. Ez egybe van. Sőt. Ja. De akkor gondolom ez így érti, hogy 2. Vagy fene tudja. Happy Holiday. Itt van, milyen boldog, pedig előbb téptem le az arcát. Ott meg ugye egy Audino. Nagyon jó kis. És ezt az összeset, ezt is, azt a Hopperhet is ki lehet szedni, a Happy Holidays-t is, azt a Pokémon labdát is, ezeket mind ki lehet szedni matricaként. Nem tudom, hogy hova lehetne őket ragasztani, mondjuk telefontoknak a hátuljára, vagy nem tudom, de párhova. Sokan csinálták az gyerekkorunkban, hát még igazából az én koromban is, hogy szekrényekre tele volt matricázva, rengeteg ugye még a rágó korszakban, amikor a rágóhoz járt ugye matrica, és akkor tele volt a szekrény olyan fajta matricákkal. Na hát ez kb. Ugyanaz a matrica, tehát hogy ezt is föl lehetne tenni oda a szekrényre, hogyha nagyon szeretné az ember. Bár gondolom az Edith nem szeretné. Jó, 8-as jön. Ha picit megnyomom az alját, akkor ki tudom szedni amúgy. ASMR közben. Még egy. Ez egy fanpack. Journey Together-ös fanpack. Pokémonos újság, ahhoz lehet kapni ezt a fanpackot. Ugye ebbe csak 3 darab kártya van. Ez ilyen kis egyszerű booster csomag. 8, 9. Hoppá! Hát ez nem sikerült úgy, ahogy szerettem volna. Pedig ez ráadásul értékesebb lesz. Ez promo kártya. Na majd így próbáljuk. Jaj, zavart érek az előbe be van ide szépen szorulva a kártya. Akkor ilyenkor van az, hogyha az ember egy olyan kártyát szerez, mondjuk ezt tudjuk, hogy az annyira, talán ez nem annyira értékes, de... Na, te mi vagy? Crabominable. Ezt a Pokémont sem nagyon vágom. Hát őt vágom, őt nem. Hát ez annyira a fehér maga a Pokémon is, hogy alig látod magát a izét. De ez is holó, az egész holó, nagyon szépen csillog. De olyan fehér a Pokémon, meg ugye havazik, hogy nem látod magát a Pokémon, hogy mi van itt a kártyát. De nem rossz ez se. Ez a promo kártya is jól néz ki.
9-es, 10-es. Na már, a felénél már meg vagyunk. Hát ezt megint benyomtam. Ez fám lesz, ezt már látom, hogy fám pak. Ezt már... Megint egy Journey Together-ös. Na, ezt gyűjtögetjük tovább. Egy jó pár kártya már megvan belőle ebből a booster csomagból. Ugye 10-es volt, 11-es. Nem tudom, hogy miért ilyen hülyén tépődik. Jó. Destiny Drivers, még egy fanpack. Ebből is van egy ebből kevesebb, mint a Journey Togetherből, de volt szerencsénk ugye a Pokémonos újság által szereznünk ilyen boostereket. Jó, akkor elméletileg 12-es jön, ő itt van szépen lent, a Pikachu lábánál. Nagyon jó hangja. Kaptunk egy nagy 10-es pakkos Destiny Drivers-t. Nagyon jó. Kíváncsi leszek, hogy ez jó vastagnak néz ki amúgy. Hát ez ilyen, érzem, hogy ebben valami jó kártya lesz ez. Ne felejtsük el, ebben biztos, hogy valami jó kártya lesz benne. Oké, ez... Akkor 2 darab matrica évünk van tényleg. Tehát ez a második. Van benne egy Vanillite-unk, egy Sealeo, yeah. Meg egy Mamoswine-unk, van egy Delibird-ünk, meg egy Articuno-nk. Nagyon impozáns kis. Szép amúgy, szép matrica ív ez is igazából. Akik szereti az ilyen pokémonos dolgokat, azoknak amúgy tök jó. Bár érdekes, hogy ennél befele hajtja, a másik ívnél meg... De annál meg ugye kifele volt téve. Szóval érdekes. 11, 14-es jön. Na, haladunk. Akkor már csak 10 van hátra. Hát ezt is sikerült nagyon szépen kibontanunk. Ismételten egy fanpack. Journey Together? Nem. Destiny Drivers. Szuper. Szuper jó. És ott van az a izé is benne, de aztán azt így nem lehet kiszedni. Nézd meg azt a Pikachut, hogy kukucskál ki. Ott van, ott a kis szemétláda. Nézd meg, hogy kukucskál ki. Hogy engem innen nem szedel ki? Hát nem is fognak, ha így csinálunk. Oké. 15-ös. Ó, az csillog, és sárga, nem pedig izé. Ja, miért is sárga? Hát vajon miért? Mert a jó öreg Pikachu megérkezett. És ez csak ott csillog belül. A másiknál ugye őnála az egész nagyon szépen csillogott, ugye lehet látni, hogy ott csillog az egész kártya. Ennél meg ugye csak belül itt. Ilyen érdekesen csillog a Pikachu. Hát egy karácsonyi, nem tudom, sapkát, vagy akármit el tudtam volna képzelni a Pikachu fején, már nem azért. De mindegy, ő most sétálgat a dzsungelben. Jó, oké. 15 volt ez, vagy 16 volt, és akkor most jön a 17. Némelyik elég hülyén van ott, mert valamelyiket megfogtam, leszettem, tök könnyen lejött, másik meg ilyen elég nehezen. Na hát az Eevee-t. Ha már volt Pikachunk, akkor jöhet az Eevee. Eevee szint úgy van vele, hogy karácsonyi pak, de ő nem fog ilyen karácsonyi öltözetbe tündökölni. Nem fog karácsonyi öltözékben tündökölni az Eevee, mert neki nincs hozzá kedve. Hoppá. Azért a Vanillite szemezik a másik fagyicsajjal ott a kezébe. Hoppá. Szép kis... Vagy Vanillis, bocsánat, már Vanillite az a izé.
Nem, a Vanillite, a picike és a Vanilli. Ez már evolve. Én azt hittem, hogy ja, mert van 3 evolve van. Ugye van ez és van egy olyan, ahol dupla fagyi van. Aha. Ja. Ez egy nagyon szép full artos kártya. Ja igen, és ugye ezen is szintúgy látszik, hogy csillog-villog a dolog, tehát gyönyörű kis csillog-villog a kártya. Úgyni. Ezek jó be vannak csomagolva az összes kártya, de valószínűleg majd ki fogjuk bontani őket szerintem, hogy betesszük bugyiba, rendes bugyiba, mert ez a gyári, ez olyan... Értitek? Azt se értem, hogy nem ugyanakkor a méret, mint a kártya, tehát így ez így be van hajtva, csak akkor így ki tudod húzni, akkor ilyen valójában ilyen nagy az acskója. Na mindegy. Oké. Akkor van egy 19-esünk, az itt van lent. Ismételten egy promókártya, mégpedig len egy Cryogonal. Ez is szépen csillog-villog. Szép kis kártya. Bár nekem egy kicsit sötét, de nem rossz ez se. De a legjobban mégiscsak a izé tetszett. Legjobban mégiscsak ez tetszett, a full art. Ezeket a full artokat én nagyon szeretem. Amikor teljes rajz van, ezek tök jók ezeken a kártyákon. 20-as, és akkor már csak 4 van hátra. Nem adja magát egy könnyen. Oké, ez egy Funpack, Journey Together, ismételte. 21. Így kell, most már csalni kell, benyúlok hátulról, és aztán elszakad. Jó, ismételten egy Funpack elég kicsike. Oké, 22, 23, 24. Ja igen, és akkor ez a 22-es lett volna, kérlek szépen, a Pikachu. Csak az a baj, hogy én ugye ezeket nyitogattam, és az a Pikachu, hogy hívják, még pedig mondtam az elején is, érme, az ott most ugye lent van a legalján. Ez ugye innen leesett föntről leesett oda. Na mindegy, majd valahogy csak ki lehet szedni. Oké, akkor 23. Hoppá. Megint fent Funpack. Ismételte. Na és lehet, hogy ki tudom szedni a Pikachu-t. Gyere ki, te szemétláda. Na, meg is van. Nagyon szeretjük a Pikachu-t. Mindenki kedvenc Pokémonja. Hát ez egy ilyen érme, egy műanyag érme, de gyönyörű. Hát aki szereti Pikachu-t, annak biztos, hogy jó ez az érme. Én nem feltétlenül. Hogy maradt ki a 16-os? Kérdem én, miközben én nyitogattam. Mert kimaradt a másik. Na például őt nem tudom, halljátok, neki a nevét se tudom ennek a Pokémonnak, van szimpatizálok vele, mint a Pikachu-val. Ez nem tudom mennyire probléma. De ez már sokkal szimpatikusabb és aranyosabb a fej, mint a Pikachu-nak. Csak mondom. Oké, most, hogy a 23-as után kinyitottuk a 16-ost, most mehetünk tovább a 24-esre. Jó, ismételten egy hoppá. Azt a mindenit! Ne félj! Azért egy Glaceon X, de az aztán az ragyog össze-vissza. Hoppá. Hát igen. Ezért ez oda ver több kártyának. Ez nem semmi. Oké, és akkor végül a 25.
Hoppá! A 25. Pedig egy szép vaskos. Ó, jó nehéz ez is. Destiny Drivers lesz. Oké, akkor most itt a Bonsley segítségével, ki van öltözve pont az alkalomra, ővele fogunk itt nyitogatni. Ször fogjuk, és a fanpakkokat bontom ki itt. Lehetne mondani azt, hogy találjátok ki, milyen energia lesz benne, meg stb., de ez úgyis csak egy videó, tehát most ezt nem fogom így prezentálni, majd lehet, hogy lesz egy olyan, amikor live-ban fogom csinálni, de most egyelőre olyan megoldásom nincsen, így streamügyileg, hogy tudjam. Ugye ez a Journey Together-ös, ez is egy egész friss pakli, lett egy sprigatítónk, egy hopnak a szilikobrája, ezek már nagyon újgenes pokémonok, tehát ugye ezeket annyira nem vágom, de mindegy. És akkor ugye ezekben a fanpakkokban holó nincsen, csak ilyen reserve holó, hogy ugye a külső része az, ami fényes. Ugye egy löcsong, reserve holó. Ilyen löcsongunk még nincs, még én úgy emlékszem, hogy szilikobránk sincs, szóval ez már nekem egy nyertes húzás lett igazából. Jöjjön akkor a következő. Az energy-t meg sem. Ebben nincs is energy. Meg semmi. Ugye a fanpakkok az csak ennyi. 3 kártya, azt kész. Az le van futva ennyivel. Oké. Metapod. Hát, sajnos ez a Metapod, ez nekünk megvan már. Szóval, már kétszer is. Black Belt Training, ő is már vagy kétszer megvan. Viszont holó, vagy hát reserve holó fungoszunk az nincs, szóval ez kérlek szépen egy jó kis upgrade-ünk lesz a gyűjteményben. Jó, akkor az utolsó Journey Together-ösünk. Igen. A Milcery. Ez nincs meg, ha jól emlékszem. Ez nincs meg. Ő nincs meg nekünk. Wooper, hát ő megvan. És egy aranyos kis parasz. Teljesen jó, és a parasz sincs meg, szerintem. Szóval ismételten, ez egy nagyon jó húzás itt. Ebből a 3 booster packból sikerült egy csomó újat kifognunk. Pedig már jó párat kinyitottunk régebben, ilyen pakkot. Szóval ez így mindenféleképpen win-win szituáció. Na nézzük ezt a Destiny Drivers-t, hogy abban milyen van. Okés. Van egyszer egy Larvitar, egy Beldumocska, és egy Drowsy, Team Rocket Drowsy. Azt nézem, hogy ezeknél az új kártyáknál nagyon sokszor az van, hogy valakinek a kártyája. Tehát ugye ez a Team Rocket kártyája, ez a Stevennek a kártyája. Tehát ez meg itt egy Team Rocket. Tehát mindig ilyen Team Rocket-esek ezek a kártyák. És akkor a Journey Together-ből 3 volt, ebből meg 4 lesz. Na hát a jóból is megárt a sok, nem? Reméljük, hogy jók lesznek a kártyák. Bár ugye ezek a fanpakkok nem annyira izgalmasak. Hát ez, igen, sose fog fókuszálni rendesen. Meg így a fény is most. Van egy szép kis Giblénk, egy Skymorink, és egy Kangaskhanunk. Kangaskhan. No.
Kicsit lehetne mondjuk az acskó nagyobb, annak tudnék örülni. Carbing. Egy Carbing, egy Skovet, és egy Dolliv. Hát, igen. Ezek már tényleg azok a Pokémonok, amiket annyira nem vágok. Ugye ők már ezek a 9. vagy a hanyadik generáció. Van egyszer egy ilyen Arokudánk. Chiefs. Vagy Chief, vagy mi az Isten. Na, őt például megint nem vágom, hogy ez milyen Pokémon. Soha életemben nem láttam szegényt. Biztos egy aranyos kis Pokémon, de én ezt nem tudom, hogy kicsoda. És ismételten egy Carving. Hát a végén lett egy Carvingunk. Ez előző alkalommal ugye simán volt meg, most meg ugye egy Reserve Holóként sikerült őt is kinyitnunk. No, akkor most elérkezett az a pillanat, amire mindenki várt, mégpedig ugye a nagy kártyák. Tehát nem is ezek a kis fanolós paklik, hanem végre valahára egy olyan booster csomag jön, amiből lehetséges, hogy lesz egy-két értékesebb történet. Ez ugye most a Surging Sparks. A kiejtésért elnézést kérek, sajnos az angolom az mindig nem az igazi, úgy mint a magyar se. Ezt a Cryogonát már ugye kiszedtük egyszer a fanpackból. Szóval ez így mindegy. Van egy Uxing. Na, ez már egy fokkal talán jobb. Sarkadét. Smoochum. Na, egy-két olyan Pokémon is jön ide, amiket azért én úgy, ahogy de ismerek. Például egy Ninetales, egy jó kis kantós Pokémon. Hát ő már nem kantós. Garafai, vagy mi az Isten neve? Passimian. Szileo, milyen kis békés itt a Szileo. Itt üdögél itt a... És ugye ráadásul ő már Reserve Hollow, tehát ő már egy kicsit már érték. Azt a mindenét! Egy full ártos Mesprit. Hát az, hogy most ez például mennyibe kerül, az jó kérdés, de ez valami eszméletlen jó néz ki. Ez valami eszméletlen jó. Főleg ezzel a jó kis naplementével, vagy napfelkeltével még gyönyörűbb. Hát ezt kifogtuk. Ez egy nagyon jó karácsonyi ajándék. Lehet, hogy maga a kártya nem ér sokat, mert lehet, hogy csak egy ilyen 2 fontot ér, de ez egy nagyon szép kártya. Ez mindenképp. Hologastrodon. Nagyon jó. És egy vízenergiánk. Nagyon jó. De gyönyörű ez a Mesprit. Gyerekek. Hát a Bonsly. Azt kell, hogy mondjam, hogy a Bonsly meghozza a szerencsénket. Nos, akkor. Következő. Egy Durant. Egy Morgrem. Na hát ő is egy ilyen új genes Pokémon. Galarian Stamfisk. Bombardier. Ilyen franciásan kéne kimondani a nevét. Virizion. Ez milyen pak? Nem is néztem most, hogy milyen pakli volt. Meg sem mutattam normálisan. Miért kaptam ugye? Journey Together? Egy Journey Together-öset nyitunk most. Tehát most ezt úgy kell figyelni. És ezt nekem is kell figyelnem, mert például én ezt ugye... Szerintem a Virizion azt lehet, hogy pont nincs. De ja. Journey Together-ös. Bocsánat, azt nem is mutattam meg. Egy Journey Together-ös Articuno, de ez még csak sima. Na és most jönnek már az értékesebbek. Egy kis aranyos Rockidee. Ugye Reserve Hollow. Egy Reserve Hollow Tadbulb. És ennek a Reshiramja, ugye, Hollowban. Hát az egy problémám van, hogy ennek a Reshiramja, ez a kártya már megvan simán, megvan Hollowban, és megvan még egyszer Hollowban, szóval ez egy olyan kártya lesz, amit elteszünk későbbre esetleg csere kártyának valakinek, ha kell.
mert ez egy jó kis holókártya. És ugye a holókártyákat azokat mi szeretjük. Na, most azért megmutatom, tehát nem játszodozunk. Ugye a következő kártyánk egy Destined Rivals lesz. Reméljük, hogy ő is olyan jó kis pakli lesz, mint mondjuk az 2-vel ezelőtti. Oké. No. Van egyszer egy Etnas slugmánk. Igen, ez is ugyanazt folytatja ismételten, hogy valakinek a slugmája. Egy Jamma. Egy Cynthiának a gibléje. Egy Pineko, aki éppen valamit nagyon figyel a fáról. Cynthiának a, nem tudom, erő súlya. 70 HP-t ad a Pokémonnak, azért ez egész jó kártya lehet, hogyha valaki komolyabban játszik. Arcanine. Milyen Istenem, milyen aranyos ez a Psyduck! Misty Psyduckja. Hát természetesen, hát a Misty Psyduckja az nagyon aranyos. Oké, ez már Reserve. Igen, ez már egy Reserve Holo Team Rocket Goblet. Vagy Golbat, bocsánat. Ismételten egy Reserve Holo Squavet. És egy... Azt a kutya mindenit. Szó szerint. Ugye? Emlékeztek, amit mondtam, az a kiskutya ott a sarokban? Az a Maschiff. Na, annak az evolvját kaptuk meg, ezt a Mabostiff. De ez 1000%, hogy valami extra. Nézzétek meg, vannak benne ilyen kis izék, ilyen kis csillogó akármicsodák. Ez nagyon durva. És X. Ugye ez egy X kártya, de ez azért... Basszus. Meg azt kell hogy mondjam, hogy ezt a kalendáriumot megérte megvenni. Ebben vannak olyan kis szép booster pakkok, hogy hihetetlen. Na, a következőnk ismételten, maradunk a Destined Rivals-nél, meglátjuk, hogy ő tud-e nekünk ugyanilyen boldogságot okozni. Van egyszer egy Primeape-ünk, Dipplin, Electrike, ami eléggé retro stílusban van nekünk itt megrajzolva. Tailov szintén retro stílusban megrajzolva. Team Rocketnek a Makia. Metang. Team Rocketnek a Petrele, nem tudom mi az a Petrele. Egy Reserve Holo Pupitár. Nem tudom, volt már Larvitárunk, nem mi? Mi van? Squawkbuckbilly. Úristen, ezt kimondani se könnyű ennek a nevét. Hát jó, ez egy ilyen érdekes papagáj. Megint gondolom 9 genes papagájról beszélünk. És egy... Na jó, hát azért ez a kártya nagyon gyönyörű. Ez nagyon szépen néz ki. Még itt a videón is szerintem egész jól látszik, hogy milyen szép ez a kártya. Wow. Ez eszméletlen. Még az lenne a durva, ha sikerülne egy Gutpackot kinyitni. De hát az elég ritka, ugye, mint tudjuk. De egy olyat esetleg még lehetne. No! Stellar Crown. Ugye ebbe lehet a Squirtle, ha jól emlékszem. Szóval, ha szerencsénk van, akkor tudunk. Ráadásul szerintem ebben pont egy full artos Squirtle is van elrejtve, ha esetleg valaki Squirtle rajongó, akkor annak mindenképp. Én ismerek egy olyat, aki Squirtle rajongó, itt az ismeretségi körömben van olyan, szóval neki próbálunk egy Squirtle-t kihúzni ebből a pakliból. Hát egy Slowpoke-ot sikerült most már az elején, szóval ez már egy pozitív dolog, hogy ő egy kantós Squirtle-nek az egyik társ Pokémonja. Hát a Froakie ugye nem éppen Squirtle, de víztípusú starter. Lediba, nagyon aranyos. Fanrotom.
Kofu bácsi. Milyen Shao. Hoppá. Okkaberry. És van egy aranyos fletchingünk. Ugye Reserve Follow. Van egy Electivivorünk. Szintén Reserve. És... hát majdnem Squirtle. Majdnem Squirtle. De ez is durva basszus. Hát... ahhoz képest, hogy mennyibe került ez a kalendárium, ahhoz képest azért ezek a kártyák durvák. Szerintem, hát az energia az meg egy sima, egyszerű mezei energia, de ezek az exek, és ráadásul milyen gyönyörű, tehát hogy nem tudom, tehát annyira nemrég kezdtem el ezeket a kártyákat úgy gyűjteni, meg úgy foglalkozni vele, szóval nem tudom, hogy ezek mennyibe kerülnek, de azt kell, hogy mondjam, hogy már volt egy olyan kártya, ami 5000 forint volt. És 2000 forintos pakli. És 2000 forintos pakliból egy 5000 forintos kártyát sikerült kiszednünk. Szóval nem mondja, azt mondhatja az ember, hogy hát ez nem is olyan nagy szám, de hát azért egy darab kártya 5000 forintot tudnál szerezni, azért ez egész jó. És akkor az utolsó mindent eldöntő pakli, az pedig ugye csomag, booster, az egy Twilight Masquerade. Elég vaskos, elég nehéz, és reméljük, hogy elég jó is ez a pak. Sajnos egy nagyon szomorú polivágunk van. Egy olyan, mintha egy festmény lenne, de nagyon szomorú szegény. Hát a Aipom az már kevésbé szomorú. Ő már egy kis csintalan. Tehát ez a Tarumaka is. Szegény, most értitek, itt van szerencsétlen polivág, érted? Sír, meg nem tudom, szomorú, ezek meg itt ilyen kis szemétlárák, milyen jó kedvem van, nekem is jó kedvem van. Szegény, vidítsátok fel a polivágot, légy szíves. Korpis. Egy álmos Snorlaxunk. Itt megint egy vidám Morpeko. Carmin, nem tudom kicsoda. Ő, de biztos egy fontos szereplő. Egy Emolga? Reserve Follow Emolga. Egy Follett. Hoppá. És egy Dragapult X. Wow. És ez megint egy nagyon szépen csillogó-villogó kártya. Nagyon jól néz ki. És egy sima. Ez nem mostani nyitás, de legutóbb ezt a szépséget sikerült kiszednünk. 5000-5500 forintot ér, de igazából tök mindegy, hogy mennyit ér, mert nekem alapjától is nagyon tetszik. Ez nagyon szép a dizájn, és amúgy ő technikailag egy ilyen, mondhatni, majdnem, hogy karácsonyi kártya, tehát ugye szép, jeges, havas kártya. Ugye az értékesebbek, amik úgy jöttek ma, ezen a szép kis karácsonyi kalendáriumos nyitáskor, ez a Steven Skarbink, ugye Reserve Follow, lett ugye egy Dolivung Reserve Follow-ban, Kangaskhan, szintén Reserve, egy Rookidee, egy nagyon aranyos Sileo, egy kevésbé aranyos, de annál bedeszebb Electivivor, egy Tadbulb, egy Holo Gastrodon, Nok, ketten vannak, egy nagyon éhes Skwovet, egy Team Rocket Golbet, ugye szintén Reserve Follow, Abili, csak így fogom hívni Abili, mert nagyon nehéz kéne. Kabili, egy nagyon aranyos, jó fésült Kabilit, egy Holo, tehát egy sima Holo Reshiram, egy nagyon-nagyon jól kinéző Boss, egy Mabostiff, nagyon jó kis kártya, megnézem, hogy ezek mennyit kóstálnak. Ez nagyon tetszik, nagyon szép. Nekem a kedvenc színem a kék, a babakék, szóval
ez a kártya, ez kifejezett. És az a jó, hogy nézitek, itt lehet látni, hogy kicsit ilyen 3D-sített az egész, tehát hogy így nagyon durva. Nem elég, hogy az, hogy így színes, meg ugye full art, meg kék, meg minden csillog, de közben meg kicsit ilyen 3D-sítva van megcsinálva maga a Pokémonnak a dizájna, szóval ez nagyon jó kártya, ez kifejezetten jó kártya. Ugye lett egy Hydro Apple X-ünk, ugye, ő is egy elég szép kis kártya, és hát persze a Full Art Mesprit, tehát ugye ez gyönyörű, ez is nagyon gyönyörű, és hát a Dragapult X-től se vegyük el a Rivalda fényt, ő is, sőt, hát ő az, aki az egyik legjobban szeretne itt ragyogni a számunkra, tehát ők lettek ma a nyitásokból. De a végeredményben igazából teljesen jókat nyitottunk. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem, hogy tetszett. Meg majd nem kizárt, hogy lesz majd néhány ilyen tartalom is, főleg, hogyha most így egyre ráfügtem erre a Pokémon kártyás dolgokra, főleg, hogy ezek a full artok, ezek nagyon bejönnek. Tehát nem kizárt, hogy lesznek még ilyen későbbi tartalmak. Akkor ti meg legyetek jók, kellemes ünnepeket mindenkinek, ne egyétek magatokat degeszre, hanem muszáj, csak mértékkel, de azért a beiglit tegyétek meg, legyetek jók, aztán legközelebb találkozunk, addig is sziasztok!